Az első emberrel, akivel találkozok, az megkapja a 2 fruitom, mert nem tudom sztorolni egyiket se. Oké, én akkor megyek ide. Ki ez? Szegényke grindol. Nézzétek szegénykét. Ecsetünk van. Van annyi mennyik. Mindenki kész a rajtra? Tegyél a leget, hogy jöjjön. Időt kérek. Miért fut el tőlem? És minden a helyére kerül. Oké. Ez a tiéd. Bra. Mariánával van jó barát. Tessék! Tiéd! Morecet. Szörget. Hát meg ügyes! Van, ott van neki. Mutasd az erőd! Drága. Mert a világ változik. Az jó. Tessék, még egy fruit, ha akarod, sztoroljad. Vagy edd meg, nem érdekel. Én ezt is akkor felveszem, és bedobom a vízbe. Szaikrnyam. Én ezt egy visszajökom. Ide. Hé, random gyermekkel, neked ez a fruit? Igen? Oké, neked adom. Tiéd. What? Ti lassatok ezt? Megette a spinnet, tudod, még megint megette a spinnet. Vagy a véletlenek láncolata. Van úgy, hogy itt akkor pattyának valaki életében, amikor az illetőt meg kell indítani és bátorítás. Nehogy megette a diamondot. Egy végzett. James, De mi lesz, ha kimutatok neki egy King Butha fruitot? A kétszer. Mit fog csinálni? Wow, bro. Wow. Wow. No. Meg. Oké.